eljött egy nagy pillanat, a megemlékezés napja. Ezért hát megkérdezzük az utca és aula embereit, vajon mit gondolnak, mit tudunk október 23-án és annak jelentőségeről. Thank you.
Szia! Szia! Éva, most már itt tudunk el. Innen is van, én már nem vagyok benne biztos. De döntöttük, el kell mennünk, innen el. Igen, de mégis, nem megy. Na ne hülyéskedj, ezt nem teheted velem, szeretlek, nem akarok elveszíteni örökre. Nem tehetek már, és döntöttem, maradok. Mi lesz már? Gyere, Laci, vagy itt vagyunk! Szia, Éva, szeretlek. Szia, Laci, légy jó. De a szabadságban valami elrendelt. Magyarországon sorra számolták fel az ellenzéki politikai pártokat, vezették az ellenzéket. A párt ideológiája telepedett rá a gazdaságra, a kultúrára és a mindenek életre. Üldözték a vallást, Isten helyett a párt vezetői kellett érdeklődni. Éljen Sztálin! Éljen Sztálin! Tilos volt a hazaszeretet. Megváltoztatták a magyar címet, elvették nemzeti ünnepünket március 15-ét. Felszámolták a magántulajdon, vezették a tervgazdálkodást. Tovább és tovább rúgott a helyzet. Éljen a párt! Éljen a párt! És a vezért egyre jobban szeretnék. Éljen Rákosi! Éljen Sztálin! Éljen Rákosi! Éljen Sztálin! És egyszer csak pártok kerültek a börtönökre. Fogcsikorgató türelemmel, összeszorított szájjal, Krisztus követő hús próbálkozással, majd daccal, lobbanóval, folytott igével és visszanyert szóval, tenyérrel messim a örökké, csak a zsebben szorul ököllé. Keserű, tehetetlen nevetéssel, békül bemek akármi rendeléssel, nem csodálkozva már és csodálkozva mégis, hogy rajtunk ez is, az is megesett. Hordozzuk testvéreim ezt a hordhatatlan, kínszenvedés virágzó életet, ahogy lehet. Ahogy lehet! Megalkovál Zsoltárát énekelve, végtelen rabmenetben csak megyünk. Nincs semmi fegyverünk, fegyvertelen a lelkünk lázadása, pedig a vérünk minden csöppje vágyik, vágyik a Péter hadmozdulatára, amikor Istenének védelmében a mátus fülét hirtelen levágta. Kik vagyunk mi? Ó, nem az alázat! Csak a megalázottság fiai. Nemzedéki büszke hintvői közt görbülő ír, görnyedő átmenet. Testvéreim, bizony nem élünk jól mi, nem apáinknak tetsző életet, de aki másképp tehetne helyünkben, az lesse rám az első követ. Minden percünk kínzó kiegyezés, ahogy lehet. Ahogy lehet. Testvérem, korcshős, alkuvások hőse, félben maradt meg másul mondatot? Egy szikra talán mégis szembe pattam, lángörvényből, mely benned kavarok. Dagadtak benned árvizes erők, zúdulna niagarás zuhadag. Elégedj meg, ha megtöltesz belőle kristálytiszta vízzel egy poharat. Visszaszorítnak, hátrább, egyre hátrább, és amit hagynak, egyre kevesebb. Hát vesd meg lábadot, ahol megállhatsz, s azt mensd, azt a talp alatti helyet, szikrát a tűzből, cseppet a folyóból, a töredéket eltört mondatokból, minden megmaradt árva keresett, ahogy lehet. Ahogy lehet! Láttad a karsztok szírt sivatagában a lilliputi termőföldeket? Pár négyzetméter, amit a lavina, a kőgörgetek könnyen eltemet. S a karsztok boldogtalan magvetője, a földművel és madárérszkője. Ezt a kis humusz mégis szereti, kicsi kőkerítéssel keríti. Pedig szinte sírjának is kevés, ó karszti sors, ó karszti teremtés. Ó karszti teremtés! Te is testvérem, karszti sorsodat fogad el, s védd meg karszti földödet. Azt a sírodnak is kevés humusz, azt a pár négyzetméternyi helyet, s azt a fölséges Isten lábnyomot, mint a lavina minden rohama eltörölni még sohasem tudott.
Vidd ezt a talpalatú telkedet, cserépkancsódat és tűzhelyedet, utolsó darab száraz kenyeret. De azt aztán fokkal, díszkörömmel, démonikivel és őrült örömmel, ahogy lehet, ahogy lehet. Hozzsalnokságban. Nem csak a puskacsőben, nem csak a börtönökben, nem csak a hallatószobában, nem csak az éjszakában kiáltó őrszavában, hozzsalnokságban. Hozzsalnokságban. Nem csak a füstsötéten gumolygó átbeszédben, kiegyezésben, rabokkal múzéjében. Nem csak a bíró hűvös ítéletében, bűnös, hogy zsarnokságban. Nem csak a katonáson pattogtatott vigyázban, tűzben, a dobolásban, s abban, hogy a gyurát közöltön viszel. Hogy zsarnokságban. Nem csak a rács szilában, bőrök a tarcolásban, s e rácsban, már szóltan felbődő a sikolyban, a csöndet növelő néma könnyek szavatagában, tápuló szempontjában. Ott van az éven a hatalmasító kétkocsi zajban, meg abban, megállt a kapuajban. Nem csak a szöges drótban, nem csak a könyvsorokban, szöges drótnál jobban fénító szólalokban. Az ott van a búcsúcsokban, ahogy így szól a hitvás. Mikor jössz oda, kedves? Az utcán oly szokottan ismételt hogy vagyok van, a hirtelen puhában szorító készfogásban. Ahogy egyszer csak szerelmed arca meghagy, mert ott van a légyorban. Nem csak a hallatásban, ott van a vallomásban. Az édes szomámorban, mint létrög a borodban, mert álmaidban sem vagy magadban. Fönt a tejünk is már más, hatásság, hol fénypásztáz. Aknamező, a csillag, kémlelő ablak, a nyüzsgő égisákból, egyetlen munkatárból. Mert zsarnokságból, lázból, haragozásból, vonat kereke, öt nap, s öt véres, szörnyű éjszaka, a csillagokba írt a szentelt nevetek. Közölöm nektek, drága, szent fiú, hogy visszaadtátok a csüketőket. S a barikádok hulyó szent sugarainál, Adinak jártok szabadon ma már, mint az ég falára vérvel írtatok, emberek vagyunk, újra magyarok. Hajnaló hitünkről, fegyvertudó kézzel, tanúságunk lett.
kiáltó kapkok felgyűjtik port. Golyó vette testünk lankadó lankái holtanyaggá hűlnek. Gránátot markoló, kimarult karjai kéké merevülnek. Sebeink nyitottak, nyírkos kövön fekszünk. Most már nem melegszünk. Égő, túlvirági benzines palackok ránkánál melegszünk. A korvin közben összegyűltek rég a nagyfiú. Fegyvert fogtak egy-két százan, nem volt más kiú. Ők voltak a korvin köziek. S félre nézett, hogy ki hallja meg. Fegyvert fogtak régen egyszer, mint a nagyfiú. S összegyűltek korvin közben, nem volt más kiú. Árvák voltak, úgy, mint te meg én. Senkik voltak, úgy, mint te meg én. Ők voltak. Tűzben és rongyokban, árván és boldogan, névtelen, kénytelen, Isten szem előtt. Rongy az élet, csak azt tudták, s nincsen más kiút, csak összegyűlni korvin közbe, s lenni nagy fiú. Isten szeme rajtuk épp megállt. Tesz-vesz, nyűglődik, forgolódik, s legyen, mint tóra felé. Hallgass, te szent, tüzes idékre, fejed felett a csillagra. Itt börtönödnek bársony éje, lámpásod, oda felé vagyok. Lámpásod, ez szó, szabadság, s ez a szó a te csillagod. Belembe lépsz, sírod gödrébe, ha lámpásodat elvagyod. Ó, szabadság, te érted halni, ha élni nem lehet vele. Hagyd börtönös, szaladj az édes, örökké tartmagy életed. Ez volt a hited, a szent, a nagy eszme, te sokat vádolt ifjúság. Ezért nyílt ki meleg véred, frissen dobló rózsák. Feldobodsz már a csillagokban, s örök fényeddel üzened, örökké él a hősök lépe, örökké él a nemzete.